A New Holland CR11, a mezőgazdasági gépek új szintje. Brutális teljesítmény, dupla rotoros technológia, maximális hatékonyság, minimális veszteség. Ez a kombájn nem csak arat, gondolkodik is. Intelligens rendszerei automatikusan alkalmazkodnak a terméshez. Mindent megtesz azért, hogy a lehető legtöbbet hozd ki a földből. A CR11 az egyik legfejlettebb betakarítógép a világon, és most megmutatjuk, mire képes.